sziasztok! Lesz kisk, lesz, amint átváltok a gameképre. Meg Dara, ne haragudj, de ezt az infót ezt most már leszedem azért. Hogy szedem le? Szedem. Megvan. Nem láttad? Hát az a fontos info, amit megosztottál velünk, az ki volt tűzve, kérlek, a chatnek tetején. Hogy tehát akkor valós infók, vagy valós események alapján történik ez. What is this place? Maybe. És hello. Maybe I'm dead. I can't see any light. Maybe I am dead. I can't get up. What's going on? What's happening to me? There's no one here, but these noises. God, my head is killing me. Ha laggolnánk, akkor kérlek I can't szólja. keep my eyes open. Távoli grafikával ne foglalkozzatok, ezt handból már megszokhattátok. Sprint amúgy nincs. Ebben igaza van Mókinak, hogy ez így walking simulator. Vilács. Ciki. Lenni kéne egy magnónak. Mindegy. Szia Edina. Nézd meg. Haveromtól kaptam ajándék valami gyöngyöző bor, de rohadt finom. Még egy kép. Egy boci. Jó, cigit nem kérünk. Jó, úgyis javarészt egy épületbe fogunk mászkálni. Mennyire hangos a zene? Miért egy borocvapenge a logójuk amúgy? Nagyon? Nem engedi lejjebb menni. Mindjárt. Halkabb lett? Jó, sokáig úgyse fognak végig zongorázni, úgyhogy... This place. Nem érzékeled a különbséget? Time. Memory. A szabad. Vagy micsoda? Na, eddig tartott, oda néz. Ez olaszul van? Ez nagyon nem olyan szónak tűnik nekem.
Beteg felvétel. Hopp, hopp. Pszichiátria. Hogy pontosak legyünk. Hat évet élt bent. Nem jutott ki. Fasiszta rezsim. Ja, mert ez a... Jó, oké. Képbe helyeztem magam, hogy mikor játszódunk. Ilyen két világháború közötti. Mákat csak a család látogathat. Hoppá. Hoppán vágtam magam egy ajtóval. Ámpa. Telefon nincs. Sok könyv. Remélem a galamba nem fog beröpülni az ablakon. Mondjuk akkor csukjam be, nem? Holló. Önvédelmi eszköz. Hát nem gazdagon érkeztek ide. Ez egy lyukas garas. Oké. Képek. Szerintem maga a város, mert nem igen ismerem fel. Házik volt. Nem sok szajré volt az. Mint egy magyar kórházat látnánk. Jók. Ez is olyan lesz, mint a izé? Azt hittem egy achievement jár érte, de nem. 100 líra. Líra volt az olasz fizetőeszköz? Ki volt ez? Várj. Micsoda? Várjál, tanulmányi célokra a hullát elküldik, és még ők fizessenek? Kibaszás. Oké. Minden, várjál, szekrény. Ott nincs semmi. First page. Oké. Jé. Tapasztalt. Hát, amúgy a hely az szép lenne. Ha normálisan foglalkoztak volna ott emberekkel, akkor egy gyönyörű hely lenne. Oké. Okay. Igen, Renével vagyunk. Ez most mi? Ez így hogyan működik? Ja, ezek a lapok, amiket még nem találtunk meg. De creepy az a baba. Okay. My memory of those years is Várjál. hazy. H.
between the age of about 7 and 10. My memories are disconnected, and I couldn't say how many times and how frequently the light used to come. My mother gave me a doll around that Charlotte a time. baba. Charlotte. Hála égnek nem leán lettem, azért, mert ilyen babák. Did not disturb me. I was able to talk to her, and so she became my Babákat best legalább nem friend. kaptam. At least until I was in grade 2, when everything changed. She didn't laugh at me, and if I had to say something to my mother, I asked her to say it. When things inside me turned bad, she was Ő the lett a only one I barátja. could turn to. És az utolsó lap is, Now all of this makes me az blush, szerintem nem sztori. but Charlotte was a Rákattintani real nem friend to enged. me. Végig kéne lapozni. I knew that she was just a doll. I wasn't stupid. But at the same time, she was real, too. I don't know how to explain it. It's difficult. My mother would cut... Tehát babával kommunikáltunk. Jó. Ja, ez csak a vége. Az is szép. Az is szép. Emlékek, ott még nincs. Orvosi archívum. Ja igen, na ott lesznek majd szép dolgok. Arra emlékszem. Denuncia. Ez mi? Itt idegen szavakat tanulni fogunk ma, az biztos. Itt is van szekrény. Erre még rá kell állni a szememnek, hogy mit lehet kinyitni, meg mit nem. Nincs áram, jó? Itt még nem voltam. Térkép. Az egyesbe meg a hármasba voltam. A hármas az egy kötőjel. Nem, ez a magyarítások.hu-ról van. Áldás, örök élet mindenkinek, aki ezt megcsinálja. Hol vagyok most? Váró. Ez a váróterem. Valós. Kép. Ezt láttuk fényképen. Az ilyen iskolában is ilyen pad volt annól. Egy porterem. Az egy szaroda. Vagy mi ez? Minek hívják azt? Szoba WC. Megvan. Van. Fejbe már összeraktam. Ott egy hír. Volterra. Az merre van ez a hely? Ilyen dél olasznak képzelem el. Ez egy részlet a Mónika showból. Ő nagyon izgatott, idegállapotban van. Mauni. Megátkozta a lányát. Szép. Erik. Ez egy gyakori név volt Olaszországban? Ránya vikingek. Külön megfigyelték a hölgyet. Ajtó, hátán ajtó, ez egy régi lakás tényleg. Semmi. Az még nem nyitható. The only thing I remember clearly is Charlotte, my doll. A gyönyörű babára. Ez mi? Van itt minden? Várja, itt mindent átnéztem?
Ez a fasiszta nemzeti, ez... mint manapság, már minden nemzeti. Volt ilyen központi istenkáromlás elleni bizottság. Fú. Szóval lehet, mint az erkölcsrendészet? Ez mi? A cement. Azt megismerem. Ez még a régi 50 kilós. Ez zárva van. Egyes osztály. No, no, she's freezing. She's alone. Let's look for her. Renée doesn't want to abandon Ja, hogy meg her. kell keresni a babát. Házik, miért tök jó idő lehet itt? Sárkány? Hát... az nem az volt, ez is zárva. Jó, menekülni nem lehet. A piros az reméljük nem vérfolt. Ez mi az Isten? Moody. Bár ez nem egy női... Ja, mondjuk férfiak is dolgoztak. Hát valamiért ilyen női bentlakásosnak gondoltam én ezt. Ez mi? Ez egy inkubátor lenne, vagy? Tökre olyan, mint a János kórház. Voltam én ott? Azt hiszem. János kórházban Észak-Budán, ugye? Ott voltam, amikor... Jó, ez Zsák utca. Akkor belepattant a szemembe Let's search egy... the wards on the upper floor. There's a plan in the wall which shows their location. Szerencsére a fogbűtétem a héten nem ilyen körülmények közt lesz. Ó, megint egy rajz. Az ott egy kéz, az ott megint a szem. Furcsa dolgok vannak itt, de várja, még lentén körül akarok nézni. Traumatológia? Hát az sok helyen van. Ez nem ilyen hely. Vetítő. Moziterem, baszki. Nincs áramellett. Nem tudom elolvasni, mi van írva. Buda közepén jó. Én Békás megyert úgy leveszem mindig az Észak-Budáról, pedig ott van. A Szél-Kálmán tér felé. Valahogyan onnan kellett menni. Ez mi az Isten, ez a szoba? Egy lépcsőház. Hát ott volt még egy lépcsőház. Kettes osztály. Micsoda? Nyugodt nők. Hát oda bemegyünk. Nobody says we can't. Mégsem. Let's find Charlotte. Nagyon a babát akarja. Mentségemre szóljon, nem villamos, mi ez az arc? Oké. Okay. Ez most működik. Hol egy kapcsoló. Működik. Lefi? Működik? Oké. Okay. Figyelj, ez régi időbe épült ez a lift, ez szerintem biztonságos.
Pesti bérházakban manapság is ilyennel mennek. Kb. Így néz ki. Na, csukd be. Aha, segélyhívó nincs. A T lehet a földszint? Mit akarsz, ennél kisebbek? Rokonomék laknak a 13-ba, egy ilyen régi bérházba. Régen látogattam már meg őket, de ennek negyede az a lift. És 3-an beszálltunk, hát... rokonság ide vagy oda, azért... benne voltam az aurájában másnak. Na, 2-es szint. Lépcsősor... Mi? Lépcsősor? Az mi? Lépcsőház, de mi oké? Mellettem van a radiológia. Meg a nőgyógyászat. Az a kis szoba, az a nőgyógyászat. Mondjuk hát sok hely nem kell. Sebészet. Zárt osztály, na az szép. Kórházi betegek. Személyzet. 2-es nővérszoba. Ön itt áll. Kikérem magamnak, nem ittam. Hát szerintem olyan, mint a kórházakban, tudod, hogy ez a két oldalról beszállós lift, hogy be tudják tolni a hordágyat meg ki. Ez mi? Let's find Charlotte. She's Jó, már alone. az a baba, She's hát alone in the dark. eddig el volt az a baba, most is el lesz. Ez nem háziból. No, she's Oh, nem enged freezing. be. She's alone. Let's look for her. Gyöngyöző bort azt még nem tudok csinálni. Ilyen... csoda. Félszáraz, száraz muskotáj. Kapott. Ez fölkapcsolt? Kapcsolt! Van áram. Én hallottam valamit. Vagy ez a neoncső volt? Ez a radiológia. Az ott egy bél. Hát ez nem tudom mi. Az egy fogsor, de ilyen röntgent azt én is láttam. Elmúlt napokban. Ez mi? Panti Clement. Az olaszoknak az olaszoknak is előbb van a keresztneve, nem? Édesapja Luigi. De az már olasz név. Panorámaröntgen, az volt. Panorámaröntgen, meg 3D. Brutális volt látni így az állkapcsolat így felszeletelve. Ott látszott, hogy a tiszta hogy fölzabálta az állkapcsolontot. Szerintem ez itt egy amputálásnak a menete. Szóval mindent tekerj meg, nem? Rete. Biztos. Elektrosok? Na olyan is lesz itt, azt hiszem. A névkönyv szerint. Nem lehet googolni. Volt itt valami hang.
Gyerekek, én mit látok most? Meg lett lékelve a feje. Migrén ellen? De jó, hogy nincs migrén. Gondolom azért régen elég sok mindent így fizikailag teszteltek. Hogy mire mi a megoldás. Nincs itt pilács. Nincs. Erre voltam. Jó helyen vagyunk, már szól a zene. Oké. Okay. Reklám. Ez zárva. Ezért a lámpát felkapcsoljuk. Ez micsoda? C rendelő. B rendelő. Nope. A rendelő. De baba. Mummy took good care of Charlotte. She tucked her in, hugged her, gave her cuddles and kisses. She was very affectionate and loving. Nothing bad happened to Charlotte, and that surprised me. I didn't understand. At first, I was quite scared. I was afraid that she wanted to hurt me. I lived in constant fear that Mom would abandon Amit a her. babára gondolta, hogy bántja. Because I didn't deserve to live. Azt I kisült a didn't szemem. deserve to be loved. It's cold and it's dark. Most így fogunk járni, hogy itt van a gyerek? She's cold. She'll get ill. De nem jó, mert így a We can take lámpám care nincs of meg. her. Nobody can stop us. Charlotte is a good girl. Jó kislány. Okay. Na, egy fejezet már megvan, és most igen. Várjál, több lap van. A műtétem jövő héten. Itt konkrétan kivesznek egy csontot valahonnan innen. Bocsánat. Én nem akarom elhinni, hogy ilyen létezik, hogy egy arcbőrt így kifeszítenek. Oké. Okay. Ezt a kulcsot nem lehet esetleg? Ez micsoda?
Ilyen reflex kalapács lehet. Szesz. Olió. Nem olívaolaj lesz. Jó. De jó hangja volt. Jó. Nincs benne semmi. A babától nem látok semmit. Ez megint az a... Éljünk az Istentől. Jó, szembe a lift. Sebészet. Those lamps could make the room warmer, but Charlotte's not happy. She doesn't feel well. Mit dug oda be? I saw a wheelchair on the Én nem ground floor. tudom. Ez It's a comfortable tollas lesz a there, and háta? we can Vagy put Charlotte az egy somewhere toll, nem? warm. Átdug egy tollat a tarkóján. Vagy egy géz. Vagy rongy. Az is lehet. Oké. Azt láttuk már. Azt is láttuk már. Ez ismétli önmagát. Csak semmi. És ha jól sejtem, akkor valahova vinni kell a babát. Charlotte is cold. Let's take her somewhere warm. Ah, ja, hogy fázik. Aha. Hol fog megmelegedni? Sugárzás szőrtelenítésre? Hát ez megöli, az Hobbs-ér. Aha. Várjál. Melyik az a szoba, ahol ő most nem fog fázni? Van alaksor. Merre? Itt valamelyik szobába He'll takaró, get vagy angry. I know he'll get angry. dühös lesz. Adjál már. Dühös lesz a baba. Kihozom a napra. Nem jó? Sure, it's warm in the sun, but it gets cold in the evening, and that's not good for Charlotte. Aha. A gondolatmenetem nem volt rossz. De most nappal van, most miért nem melegszik fel így? Megy még a lift. Nem valamelyik szobában. Hát van valami takaró, vagy nem tudom mi ez a moziterem volt. Inkubátor, várjál. Ez volt. Nem engedik. Mondjuk áram nincs benne. Várjál, én itt voltam. Voltam, mert ez a budi. Be se férek a babával a budiba. Ez igen. Very big baba. Charlotte will be comfy here. But it's cold. No, it's cold. Don't shiver, Charlotte. The cold will go away. It'll go away. Okay.
Nem creepy. We must find some warm lights. Let's go to the surgical ward. Fényt, ami felmelegít. Fényt, ami felmelegít. Fordulunk. Sprint nincs, hogy ez lassú menet. Hogy baba, várjál. Ment. Beférünk-e? Babúgy? Be. Bent ül még a baba? Nem látom amúgy. Okay. Ha itt se lesz jó neki, akkor legurítjuk. Magdi anyust. A napon nem jó neki. És nem azért, ez a bicikli eddig is itt volt, itt jobbra. Vagy balra. A műtőben. Várj. Nem a műtőbe hoztam ki? The cold has gone away now. You see? The light, the warmth. We can do it. The cold will go away. It has to. Now we can enter the ward where everything started. It all began in the observation ward on the ground floor. Megfigyelő osztály földszinten. Szerintem az lesz az. Honnan jött a hang. Megfigyelő osztálya 8-as. Ez az a folyosó. Ez. A szem is azért mutat ide. A szemem. Lámpa nem volt az elején. Ez is János kórház? Ígéretes. Várjál, már meghajolt ott ér.
ágyak felülről. Ó, vettünk lehet. Én ezt lentebb veszem, mert... Hát ez nem segített. Megyünk a One fény day felé. I turned off the light, but it didn't go dark. It was a limitless immensity, a blinding, merciless light. I was 16 years old, and I was afraid, always afraid, a fear that wore me down. I needed help, but I couldn't speak. I was terrified of everything, even thinking. They said they were taking me to a place where the fear would go away, where I would get better. I stopped living in there. They dragged me away and stripped off all my clothes, everything. I tried to explain what was going on in my head. They tied me to the bed for days. I was alone with my nightmares. It wasn't fear anymore. It was madness. And when you're mad, you cease to exist. Kiül mellettem. She was my only hope in this hell. I was descending down, down among the damned. But that woman and her smile kept me alive. Megcsinálhatták volna nélkül a fehér áttűnés nélkül is. Amit ugye az egész játékot. Fejezet. Na, tehát annyit tudunk, hogy Charlotte-ot behozták ide. Charlotte a baba, várjál, Renée. Megvan. T. Renée. Édesapja ismeretlen. Életkor 17, 16 évesen hozták ide. Tették az árt osztályra. The door is locked from the outside. Uh-huh. Here the doors can only be locked and unlocked from the outside. Hát egyik oldal bizalomgerjesztőbb, mint a másik. You can't get out of here. Only the dead can leave this place. Az is szép. Ez az a folyosó, amin jöttem. Ez itt mi? Várjál. Van sem lámpám tényleg. Oké. Okay.
Itt sötét van, nem? Ez itt egy fa. Ja, ez egy udvar. Okay. Most egy picit eltévedt. Azért? Akarsz, le van szakadva, alig működik. Oké. Okay. Honnan jöttem? Ja, hogy került ide? A durva, hogy az elmebajon, az biztosabb segít, hogy össze vagy zárva a többi hülyével. Mármint a többi emberrel, akinek baja van. Lehet mozogni. Ott van nála a babánk. Cukros bácsi. Van emlékem, hogy itt mi lesz. Ja, hogy ne lássa, mondjuk. He laughed, panted, and slobbered all over me. It hurt me when he touched me. I thought I'd suddenly split open with a loud crack, and I would be shattered into pieces. I felt fragile, sick, dirty, degraded. All I could do was clutch Charlotte tightly while Renée obeyed. He was the master in the realm of light. I was being consumed by the evil act I had committed. I threw up and could feel hell getting closer and closer. Those tests the doctors did to me. They said there was something growing inside, and they wanted to drag it out of me. Hát az egyik gondonok szexuálisan zaklatta. Ha jól értettem, akkor teherbe is esett, és valószínű, hogy szedték belőle a gyereket. Voltam este. Ez volt a zárt osztály.
Körülnézek, hogy itt van-e valami. Nem. Kb. A szoba volt, amiben voltunk. A bíboros. Hitte volna, hogy ez egy ház is ebben benne van. 11-es volt a... Igen, az volt a mosdó. A 13-as. Nővérszó. Szegzés meg. Majd végén végignézzük. Sejtett, hova megy a sztori? A sztorinak lesz egy másik vonulata, ami majd nem tudom mikor esik le. Melyik résznél. Meg nem is tudom, hogy konkrétan ki van mondva, vagy csak utalnak rá. Hogy mi volt az a betegség, ami miatt behozták. Egyik nővér figyelmezteti az igazgató urat, hogy valami nem oké. Egy becsületes volt köztük. Hát meg nem feltétlen bekattanás. Van itt a háttérben. Kinyiszom mindent, hát ha végbe találok valamit. Én nem spoilerözök. Szoba. Lejöttünk végig. Barátságos kis szoba. Elfelejtettem, hogy van zseblámpa. Mikor kapcsoltam le? She stayed with Renée during those terrible medical examinations, and that gave her the strength to survive. Kiről beszélhetett? Várjál, elvileg a Renével vagyunk. Mégis Apple 3-ba beszélt róla. Jó, visszaértünk a főhelyre. They went to the gynecology ward on the upper floor. Jó, a H betűvel kérek help, segítséget.
nőgyógyászatra kell menni, mert ugye megtörtént, ami megtörtént. Az a 4-es. Ez. Húha, itt nem is voltam. Nem enged be. Az ott egy petefészek. Ó! Ó! Már látom. Még jobban látom. Oké. Okay. Oké. Okay. Több volt? Mármint micsoda? Hát ott minden volt. Ilyen közelről nem akarja senki sem látni. Húha, ez itt egy nőgyógyászati szék. Mit lehet itt csinálni? Mi? August 21st, 1938. Confidential. Dear A, I know what you think about these things, so I'm referring a patient to you, Renée T. This wretched girl got out of control and caused trouble in the grounds. She's almost 3 months pregnant. The nurses should be more alert. I'm examining the girl on the 28th. I'll handle things very carefully, don't worry. We don't want to make matters worse. És nem volt akkor Then they abortusz. said that Renée was crazy, and that the illness was all in her head. Az még szebb. Careful, little girl, careful. A gondozó, I was és scared, and I didn't talk to anyone nem is about the vették ki a illness. gyereket. Only her. Not even the other doctor. He never touched Renée. He just wrote things down. You can tell me everything. Don't be afraid, he said. Everything's going to be fine. Do you want to know what I am writing? I note down what I observe in you. Everything Ez I olyan see. játékköpi. He didn't hate Renée. He tried to help her, but he rarely examined her in those small surgeries. Szexization menühöz hozzáadva. The doctor who wrote things down was in Surgery C. C-rendelő. C-rendelő az a második emeleten. Van, kinyíltak az ajtók. Eddig zárt volt. A B. Rendelő. June 1935. After much theorizing and practice in clinics for the privileged, the moment for action has finally arrived. Volterra is the right place. It's an avant-garde hospital, the perfect place for a doctor who really wants to make a difference. Avantgárd kórház. November 20th. Az mit jelent? Crossing the threshold of the asylum was similar to entering another dimension. A world of smells, noises, and images which it is almost impossible to imagine, describe, or explain. August 1936. The situation is similar to that in many other institutions. The department is overcrowded. Hundreds of patients are supervised by a handful of nurses who are forced to tie the more distressed ones to their beds or to radiators. They do 24. The overpowering stench in the wards, the constant din of shouts and voices that are barely recognizable as human, dirty, naked bodies, a danger to herself and to others, and a cause of public scandal.
This was what was Az written lehet on the itt accompanying note hogy from itt the police headquarters. nem olyan, It mint was egy difficult not kórház, to agree with it. mert ez végül is ugye How much more pszichiátria. violence must this poor girl Üvöltöző be emberek. subjected to? Her gaze is so A hangja intense, hallatszik so far folyton. removed from the carefree nature which should be the joyous hallmark of her age. I cried myself to sleep in my solitude. I kept thinking about those sad and frightened eyes Azt szerintem egy staring at ápoló me. írja. Ez az a gyógyszer, hogy ez... Ember egy gép és meggyógyítja. Nem tudom, mi akart ott az üzenet lenni. Na, C-rendelőbe kell jönni. Furcsa lények ezek. Ideges lettél? Majd mitől? Elvesztette az irányítástól? Ezt nem lehet olvasni. Universitáte. Vagy mi? Az a egyetem. Bolonyai egyetem. Az okos ember. Most már tényleg érdekel, hogy hol van ez a hely. Az pénz. Vedd már ki! Hát ez szopat. És van kalapács. Jó, ezt láttuk. Ezt nem akarom megtudni, hogy hogy tudták meg, hogy milyen egy agy. De nem enged rá. March 12th, 1938. Renée volt odaírva? Igen. 16 years old. 16 éves. Menstruation at age 12. Housewife. Father unknown. Mother a seamstress. Admitted an observation yesterday morning from Pontedera, accompanied by a police officer authorized by the examining magistrate of the Court of Pisa to be admitted for a psychiatric evaluation, which I have carried out. Medical certificate. Mental illness preceded by warning signs. Has suffered from depression for a year, believing she had tuberculosis. Food deprivation. Tuberkulózis We az can't read a... this document. It is forbidden. Időgyulladás? We mustn't. If they find out, there will be trouble. Szerintetek? Hát rólunk szól. Hát elolvashatjuk, nem? Renével vagyunk. Ezt elolvassuk. Have you ever wondered who you are? Yes, of course you've wondered. Will you help me to understand, to escape this dazzling light inside me that stops me from seeing?
Mondjuk csak a leírás alapján, amit olvastam, hogy le akartam írni ugye DC-re, hogy mi az a játék. És az volt, hogy Renével vagyunk. De végül is, ha megszületett a gyerek. Megszületett a gyerek? Don't frighten me, I beg you. I want to understand. Don't mock me. Forget this document. Let's look for Amara. She'll know. Come on, let's hurry. Keresd meg Amarát. Oké. Ezt a pénzt nem engedi, vagy nem tudom mi ez a köteg. De ezt innen se engedi kivenni. Itt fiókrakat. Hát akkor az ott marad. Szia, derogancia. Milyen játék? Pszichohorrornak van mondva. Nem jumpscare-ekkel van teli, hanem inkább ilyen nyomasztó hatása van. A jelenlegi, mit tudom én, mondjuk magyarországi gyerekbántalmazós sztoriról valképbe vagy, akkor például azt hozta meg nekem a agyamba az ötletet, hogy én ezt annó egyszer láttam ezt a játékot, és hát itt ilyenek történnek. Amit eddig tudunk, hogy ez itt egy, ja, és a sztorihoz még hozzátartozik, hogy ez itt egy valós hely, Volterra, vagy valami ilyesmi olasz település, és ez itt egy pszichiátria. Több száz beteg tartózkodott itt, és pár ápoló, és amit eddig megtudtunk, hogy Renée, vagy Renée, nem, a Renée az férfi név, Renée, a karakter, akivel vagyunk, ő egy itt élt lány volt, 16 évesen került ide, és amit eddig megtudtunk a sztoriból, hogy egy ápoló, egy elég testes férfi ápoló a babájával becsalta a kádba, és kirázta a hideg, tehát megrontotta, és terhes lett. És bár azt hittük, hogy kiszedték belőle a gyereket, de nem. Megtartották. Legalábbis az előbb még az volt az info, hogy 3 hónapos. The grounds at the back of the Terhes. hospital, and then down to the kitchens. Még egyszer. Oké. Udvarra kell menni. Azokat szereted? Hát igen. És én már láttam a játékot másnál, annó, régen. Már nagyon régen láttam én ezt. Tehát tudom, hogy mi a végkifejlet. A végkifejlet is durva, hogy aztán az anyja miért záratta ideve. Ami... És az a durva, hogy ez 1940 környékén játszódik, és még ha lenne pszichiátria, mármint ilyen szintű, ahol így bánnak a beteggel, tudni, hogy valaki még most is bezáratné ezért a gyerekét. Ugyanolyan hülyék vagyunk. De spoiler ezek. Ezért kell itt maradni. Szerintem 14-esre kell menni, vagy várjál. Az alaksor. Itt láttok konyhát? Udvar a kórház háta mögött található. Lefele haladva a... Ez volt a főbejárat, hát akkor ott kell kimenni. Jobbra fordulok. Nem ez. De ezt eddig én miért nem láttam? Szerbe jutott egy másik micsoda. This is the road we Film, used to az take. micsoda.
If it weren't for her, in the grounds on that bench in spring, so many days. It was an escape, watching nature around us as she talked and smiled. And then there were the kitchens. Sometimes we stole Grafikákkal van food elmutatva a and ran back to the visszaemlékezés, bench Daró. to eat it in secret, and we laughed. Renée a baloldali. She did things to me. Sometimes she touched me. In the shower, I felt her body against mine for the first time. Itt akkor már sejthető, hogy Eyes closed. The mi light slipped lappangott away. a lányba. She wasn't in the system. He wouldn't let her in. That's it. She must be the key to my memories, to the reasons why. Unlock Chapter 6B. Tehát akkor itt elágaztattam a sztorit. Az 5-ös után a 6B jött, akkor volt egy 6A. Az ott lesz, ahol választani kellett, és x-elt azt az ikon. Akkor valamit rosszul. Vagy nem rosszul, hanem valamit máshogy is lehetett volna válaszolni. Azt mondjuk nem tudtam, hogy többféle kimenete van. Ez itt, kérlek, egy glettvas és egy kőműves kanál. Vagy nem, várjál. De, kőműves kanál. Ugye keresek egy fanglit is. Az nincs. Meg a kőműves serpenyő, mivel így arra lehet csapni a vakolatot. Én tudok olyat. Hova megyek? Vannak meg ide cementek. $32,5, oda néz. Vagy nem tudom, az FT az mi lehet? Vagy ez egy R? Nem, az egy FT. Let's look for Amara in the kitchens in the basement of the building, behind the greenhouse. Jó, alaksorba kell menni. Én körbe akarok menni ezen az állványzaton. Pont. Te tudok esni? Nem. The scent of spring. The land of light was far away, and we spent the days chatting on the stone benches. Volk de Plank. Éreztem! Hát achievement vadász vagyok, hát. Ő a barátnő lesz, igen. Nem merek leugrani. Engedj le! Ott egy papír. Ott egy papír. Azon valami fontos info lesz. Én oda megyek. Nem engedd le. Hagyjál már. Nem engedd le. Ne csak le tudsz ugrani. És nem. Na jó. Ki kell menni az udvarra. Most már tudjuk. Itt se. Itt se. És innen. Innen se. Jó, akkor körbe megyünk. Na. Mondjuk valószínű arra kell menni, mert szerintem az alaksorban az a szint az lejjebb van. Varázslat. Betöltött a fű. Hát az előbb itt nem volt semmi. Még be volt kapcsolva a lámpa. Nem kukázunk. Itt minden kukában egy boros üveg van. Itt masszív alkoholisták voltak.
Elkezdi oldani bennem a feszkót a bor. Ilyenkor megered a nyelvem. Nem bebasztam. Ez csak egy pohár. Ez vajon milyen virág lehet? Egy sprintet igazán belerakhattak volna. Mondjuk lehet ez rontan a játékélményem? Emmet akartam nyomni, hogy map, de nincs. Ez nem a mi padunk. Vajon melyik lesz az ő padjuk? Szerintetek? Hát, amin a papír van. Nature helped me to forget, to escape from the system. Szeret a természetet. Mondjuk valószínű, hogy az megnyugtatóbb, hogy a természetben vagy, és nem egy intézetben, a többi ember üvöltését hallgatod. Ott az üveg. Valamiért azt érzem, hogy itt eldugtak valamit a sarok. Nem. Nem érted, nem láttad a füvet? Is. Egyszer csak így betöltött, ott egy pocsolya. Szerintem ez lesz az ő padjuk. Összegzés menühöz hozzáadva. This was our bench. We often went to the kitchens. She sometimes went on her own when things were going well. De most szerinted a barátnő az beteg volt, vagy itt dolgozó? Mert nem hiszem, hogy a betegekkel dolgoztattak a konyhán. Igen? Hol vagyok? Tehát az alaksorba kell menni. Az kívül a kert, ahol kezdtünk. Itt lesz egy ajtó? Aha. Várjál, nézzünk a kertbe. Üvegház. Az ott férfi volt. Hölgy lábai között. Kik voltak azok? TH Rives, az micsoda? Csávó volt, a csaj feküdt fönt, vagy ült az asztalon, és a csávó bújt hozzá. TH Rives, az micsoda? Az volt az achievement, hogy azt megtaláltam, ahol az ére. Az micsoda? Semmi. Itt is bejöhettem volna, plusz. Hát ez egy figyelemelterelő hely. Gyarapodik. Megtaláltam, ahol az élet gyarapodik. Igen, lakat van. De ez nyitva. Ez lenne a konyha. Poros üveg. Az mindenhol. Come on, let's look everywhere. She must be here, I'm certain. Biztos, hogy itt lesz a konyhába, ennyi év után. És felkapcsoltam? Felkapcsoltam.
Megvan nektek is ez a hang, hogy egy neoncsőbe kapcsol ez a... Ja, hogy növekszik, gyarapodik, értem. Ezek befőztek. Mondjuk igen. Tudom, hogy néz ki egy menza konyha belül. Én voltam az óvodába, akit beengedtek a konyhára. Szerettek az óvónénik. Meg a konyhások. Keep looking. We mustn't give up. Picit benőtt a gaz az épületbe. De milyen hangulatos konyha már? Természetes fénnyel. Where could she be? We've got to talk to her. Everything will be all right. Azért. But being here now, I don't like it. Come on, let's look for her quickly. Jó, nem tetszik neki. Akkor is körbenézek. Biztos, hogy van még valami. Ez elég komoly gáztűzhely. We can't stay in here too long. They'll find us. Nem maradhatunk túl When they sokáig, found mert mi us. történik? Amúgy? Come on, hurry. We've got to find her quickly. We've got to get out of here. They'll find us. But not now. Hát én mindjárt megöl a karakterem, hát... Amara's not here. Maybe she's in the showers. We can find her there. The water Zuhanyzóba. was often cold. When it was cold, we ran away. But when it was hot, then she came to Renée under that cruel white light. I can still feel the shivers her body gave me. Everything must return to how it was. If we recreate that magic, she'll come to us. Remélem közben figyelitek szöveget. Mik ezek? Ez boiler, vagy mi ez? Szia uram, boiler érdekel? Ez mosorda lehet? Vagy... Micsoda? Rohadtul remélem, hogy ez nem hambasztó. Várjál. Csukjam be. Tekerjem el. Ez valami szelep. Valahol van egy kar. Jó, várjál. Csukjam be. Kar. Kétszer. Ilyen otthon izénk. Micsoda, milyen kazán? Várjál. Fűrészporos kazán. Igen. Valahol van egy csap. Jó, megtaláltam a kart. Itt a csap. Oké. Azért ezt is becsuklom, jó? Nehogy itt nekem robbanás legyen. Hát a kar. Nagyon remélem, hogy lefele kellett. Hát a másikat mondjuk nem lehet. Van itt egy nagyon veszélyes gomb. Ez mi a szar? Komoly boltívek vannak itt. Ez, amíg előbb a konyhán voltunk, addig végig azt dumálta nekünk, hogy itt valami sürgős dolog van. Hát én nem tudom, mi történt. Pedig ezt elnyitottam.
Mondd meg, és még achievement se jár érte. Most érdekes mód, nem sürgetett minket, hogy menjünk. Aha, tehát erre nem mehetek. Akkor hova kell menni? We have to turn the water on in the showers and switch the boiler on. All the plumbing systems were in the kitchen area. Ja, ez megtörtént. Nem? Ezt most csináltam meg? Hát kinyitni már nem lehet. Nem igen van nyomás ebbe a cuccba. Őszintén lepő. Bekapcsoltunk egy kazánt. Az már biztos. Ki kell nyitni a zuhanyzóhoz vezető vízvezetéket, be kell kapcsolni kazán szépreli gépészeti rendszerrel, konyha környékén található. De ez megtörtént. Most csináltam meg. Ez mi volt ez a hang? Ja, hogy ez így... Aha, jó, oké. Ez a random kinyílt. Hát de itt voltam. Vagy nem, ez nyílt ki. Valami kinyílt az előbb. Eltévedtem. Most újra megnézem a kazánt. Mi volt ez a hang? Hol az zuhany? Mindjárt megpróbálok visszamenni. Ez a tervem, csak azt nem tudom, hogy ez itt most megy. Hát gondolom, hogy megy. Nyomást mondjuk nem mutat. De akkor spuriki. Hát gondoltam, itt vissza lehet menni, de nem. Tehát akkor, ahol bejöttem. Hol jöttem? Na várjál. Hát itt jöttem be. Ezen. És hogy be van zárva. Fantasztikus. Volt egy zuhany? Hát ez nem zuhany. Hop, hop, hop. Oké, összegül is menni. 5/8, az már nem is rossz. De most én zuhanyt itt nem kell látni. Meg ez egy alaksor. Konkrétan bezártak őket ide. Várjál. Ja, hogy... Óhoho, várjál. Porterem fürdők. Ez mi? Azt ott nem engedi, hogy nyissam, na várjál. Picit rozsdás. Mosoda.
Now everything is Kortermi ready. fürdők We can megvan. go to the bathrooms. We can go along that narrow corridor in the kitchens. We'll meet her in the showers, yes. 7. fejezet. Nem tudom mennyi van amúgy. Kinyílt az ajtó. A Csepel bicikli. Ez az a rácsos ajtó. Itt föntről nem tudtunk nyitni. És kinyílt. Oké. Jó. Oda eddig nem engedtek minket be. Nyugodt nők. 2. osztály. Várják. Now everything is ready. We can go to the bathrooms. Mehetünk a fürdőhöz. We can go along that Abban narrow élő corridor in the folyosón kitchens. keresztül. We'll meet her in the showers, yes. Fürdőkhöz. Mosdók. 11-es. De ott volt a rossz emlék. Vagy... Miért 12? Az is mosdó. Ó, várjál, akkor azért nyílt az ki. Azért nyílt ki, mert itt most másik mosdó lesz. Próbálok nem nagyon elidőzni fölöslegesen. Ez fogászat. Ez vár rám jövő hét. Ez megint van ott egy papírköteg. Na itt mi van? Semmi. Semmi. Ez bizony fog, hú. Szás, ott a bal felső képen mi a szent szart csinál? Jó. Azt. Jó, ezek ugyanazok a képek, ez ugyanaz. Ezt már láttuk. Nincs új a nap alatt. Valamelyik fiók kihúzható. Vannak még ilyenek, és lesz is még. Volt kézamputálós is, várjál, az a J, igen, orvosi archívum. Ez nem az. Más van. Emlékeket visszanézni. Ezt még egyszer kérem? Lehet, hogy ez a lenti az, hogy hogyan döntöttem. Akkor a választási lehetőség volt. Mintha amúgy nem pofázzik egész nap streamek alatt, de ilyenkor meg elmegy a hangom. Ez nagyon fontos volt, hogy ezt ki tudjam nyitni. Ez mi volt? Hát itt elborult a szekrény. Egy csap. Hát én valamilyen, nem tudom, egy rádióhang, vagy nem tudom mi volt ez. V.N.K hallottam. Szobáról szobára. Ez lesz a mosdó.
De szép arcok voltak itt. Hat per 8. Ez ebben a teremben készült. És ez valódi kép amúgy. Tehát nem megcsinált. Ez tényleg valós. Az egyik se gondolta, ne félj, hogy egy játékba kerülnek majd bele. Nincs semmi. Hát akkor... Stó. Everything's ready. Let's get undressed and leave our clothes on the hooks in the changing rooms. Le kell dobni a textilt. Konkrétan azt mondta, de... Hova? Hol van itt öltöző? Tövük szóna, azt hittem más lesz. Honnan tudja, hogy melyik az öltöző? Ez nem az. H betű. Nem ad segítséget a H betű. Várjál. Nem lettem okosabb. Hol van a hatos? Ja, ott a... Ja. Voltam szerintem. Ja, mert a két osztálynak volt külön mosdója. Oké. Okay. Az ott egy belső udvar. A mosdó alatt, 12-es alatt, vagy... Várjál. A mosdó. Ja, ez belső udvar. Ír. Mi ez a deviáns magatartás? Oh. Oh. Értem. Oh. Oh, oh, oh. Igen, mert hát ugye tudjuk, ez mind betegség. Ott mi? Kép. Cement az mindenhol van. Csap. Csapot nem lehet kinyitni. Zavar, hogy a H betű nem ad most segítséget. De azt mondta, hogy az öltözőbe menjek. De hol van öltöző?
Öltöző. Nem öltöző. Lehet a másik mosdó. Rossz maga a zselet, hát nagyon rossz. Nagyon rossz dolgokat csinálnak ott. Ez az alaksor. Ez a moziterem. Ez a főbejárat, ez a főbejárat. Mellett mosdó. Igen, ez az a szoba. De a másik felében ennek nem ment. Igen? Ez most WC? Ez WC. Ez a Balkán WC. Picit megrekedtem. Ezek az emlékek, amiket eddig láttunk. Jó. Hm. Elengedte a játék a kezünket. Várjál, van még egy szint. Fölmegyünk az emeletre. Jó. Néha megnyomom a hát, hogy hát ha valami segít. Itt mik vannak? Mondjuk itt is van mosdó. 11-es jobbra. Az még zárva. Igen. Pero, itt van a babánk. Charlotte. Őt mi toltuk ide a székkel. Hogy megfázzon. És igen. Tehát ezt itt próbáld meg nekünk értelmezni, hogy itt mit csinálnak az úrral. Ki nem tudom találni. Nem engedek. Ez a nőgyógyász szoba. Mi? Ott a röntgen. Meg a röntgennel. De várj, itt nincs elmagyarázva, hogy ezzel mit kell csinálni?
Én mindent föltekerek maxra. Aha. Semmi. Használati utasítás nincs. És enged. Muszáj jelenti szinten. Ezt próbáltam ott. Arra gondolsz. Megnézem. Changing roomról beszélt az öltöző. Az zavar, hogy a H betűvel elvileg segítenie kéne, de nem csinál. A ruhára nyomtam. Bocsánat. Ez szép a körmünk. Azt a bús szemem. Let's turn the water on now, and everything will be as before. Aha. Melyik kádba szeretnénk fürdeni? Itt szégylős. Igen. Ez most hot tub stream. Ez konkrétan. Jó, nem vicceljük el. És hol engedem a vizet? Ezzel a karral, vagy mi ez? Libabőrös lettem azért. Nem tudom, hova kell menni. Kollektív pancsolás, igen. Lehet be kell jönnünk ide a zuhanyzóba. Igen. Most nem én mozgatom. Amara was the only thing Renee had. They separated them. Renee went to the slightly agitated ward, the one that terrified everybody. Rajta kapták őket és elzárták. Az jó kérdés.
Vagy milyen gyógyszer volt, azt nem tudom. Those injections were a torture, the just punishment for what I was doing. And what about her? Who knows where Amara was? They had taken me upstairs into the ward where no one wanted to go. Ja, akkor fölvitték a zárt osztályra Amara? Vagy nem tudom, hogy kell kérteni arrat. Na erre a részére mondtam a játéknak, hogy igen, ma is lennének olyan emberek, akik ezért, hát ők ott jól érezték magukat, zárt osztályra. És ez már akkor nem spoiler a részemről, hogy ha jól sejtem, ezért rakatta ide az anyja is. René, melyik lehet ez az osztály? Ja, ez nem is bicikli baszki, hanem tolószék. Valószínű erre kell jönni. When there was too much chaos, they closed all the windows and the door. They turned off the lights, and it was pitch black. Seblámpám. Some people fell asleep. Some others stopped seeing their demons. Ez lesz az zárt osztály. Zaklatott nő. Jó, van lámpám. Az én olvasatomban az anyja ezért rakatta ide. Piszkos gondolatai voltak a lánynak. Ja igen, de Ro és a játék ilyen két világháború közötti időben játszódik. Hát milyen kedves nyuszik. Az art style tetszik neki? Megint a kedvenc képünk. Nem tudunk értelmezni, itt nagyon nagy sikongatások vannak. Ez micsoda? Nem csinálni semmit. Ez lenne az elektrosok. Ezt kapcsolni nem engedi. Nem tudjuk nyitni. Csak körbejöttünk. Gyanítom, itt is a mosdóba kell menni. Let's look for Renée's room in the slightly agitated ward. Egy szobája zárt osztály. Átbasz a Google átbasz. Hát most megint úgy mondja, akivel vagyunk, hogy nézzük meg René szobáját. Hát de elvileg vele vagyunk. Akkor mégse. Akkor kik vagyunk? Most tipra azt mondom, hogy a gyereke. Az előbb nem volt nyitva az ajtó. Várjál, hol vagyok most? Zárt osztály. 6-os. Hát ez most szoba. Ja, akkor valamelyik szoba az övé.
Ja. Az utolsó. Let's close the window shutters, the door, and switch off all the lights. We want darkness. De miért? Meg kell csukni az ablakot. They put a straitjacket. Le kellett kapcsolni ezért. Akkor mégis a Renée ment a izére. Az árt osztályra. They gave you a cold shower. Leszbikusság ellen a hideg They zuhany. Az suffocated biztos you hat. with a sheet. They tied you to the bed. They tied me to the bed. Most úgy mondja a A kivel woman vagyunk, hogy az died ágyhoz next to me, kötöztek téged, az choked ágyhoz by her kötöztek own engem. vomit. She was tied down because she wouldn't stop pleasuring herself. I can still hear her death rattle. I screamed, but nobody came. Everybody screamed in there, all of them. It was then I saw the doll, which wasn't Charlotte. No, she wasn't Charlotte. Egy baba. Jézusom, mik ezek? Ezek ilyen gyerekkori traumák lehetnek? The past was like the present. That doll, that man, the shame. Renée was increasingly divorced from reality. How will I ever find out what really happened? How will I ever find Amara again if I can't even find myself? Lakat van, akkor hova kell menni? Megint be kell csukni. Tehát magunkról beszélünk. Montefoscoli, Mondjuk az is lehet. November 12th, 1939. My Az is dear lehet, daughter, hogy magáról beszél it is with great 2003-ban. sadness that I heard what happened. Your transfer and your sufferings are a cause of great worry for me. It will take time, but you'll see, things will improve. They'll treat you and you'll get better again. I pray a lot, every day. Write to me often and tell me if you need anything. I promise I'll do what I can. Try to be strong. Mom. Akkor a franciért küldted ide a lányodat, baszod. This is the last letter she wrote to Bocsánat, me. na. Once Anya. I was put into this ward, I was overwhelmed by loneliness. Zárva. After that medical examination, I received no more letters from Mom. Why is that man here? Why doesn't she come to see me?
Ez Did azt I a make a férfit mistake? küldte helyette, It didn't seem like she wanted to és abandon nem a me. nő jött. What did I do wrong? I'd like to be able to reply to her again now, to change things. Melyiket nyomjuk? Jobb alsó. Jobb felsőt nem nyomom. Eldöntöm én. Eldöntöm én. A bal felsőt nem nyomom. Nem mondjuk anyánknak azt, hogy igazad volt, mi voltunk a hibások. Ha jól értem, most ott van, hogy mamma. Ez a kedves mama. Tehát hát mondjuk a jobb alsó, Perhaps she would have listened to me. Will she reply? ez a nagyon depis szöveg. Történt. Pillanatra belagoltunk. Oké. Okay. The letters were sent to the archive. It was their job to post them. Hova tegyem én ezt a postát? Közben kinyílt a többi szoba is. De azokban szerintem én voltam. Gyanítom, hogy lent van egy postaláda. Postázó. Van ilyen, hogy postázó? A szobák le voltak zárva, de amikor először bementem, akkor szerintem nem. De mindjárt benézünk. Biztos valami csúnya szó van írva. A 100 lira volt írva. Efi. Kettőt és könnyebbet. Műtő, sebészet, vegyász, radiolózát, aztán műtő. 10-es rabadjuk nincs mondva, hogy mi. És holmiainak levéltár. Archives, azt mondta. Akkor 12-es. Mert ide még nem jöttünk. Megvan. Megvan. Ez eddig zárva volt. Plakát de zavarjon össze, az több helyen is ott van. When you were sent to a lunatic asylum, you lost the right to possess anything.
Everything you arrived with was packed up and stored here, even the clothes you were wearing, in case you were released one day, but far too many never left. Oly. Tudtátok elolvasni, akkor volt a mondandója, hogy ha elmegyógyintézetbe kerültök, akkor minden jogotokat elveszitek arra, hogy birtokoljatok tárgyat. Ez mi? Ez egy PQ. Volt az a PQ? Ja, hogy a betűk. Várjál. Várjál. Na, csuk be. There must be a file with my name in the filing cabinet somewhere. Igen, és T. Renée. Dear Mother, please, I beg you, get me out of this place. I'm so frightened here. You were right. I know I was wrong. I understand. I'm so ashamed. If Én only is ezt you knew how választottam. much. But now I'll behave myself, I promise. Now things will be fine. I'll work hard. I'll be very good. Your daughter, Renée. This letter. Nem It lett was Renée's kézbesítve. letter, just as she wrote it back then. But it was never sent. Why? Why did this happen? I received your letter, Mom. You tell me to be patient and strong, while I only feel fear and pain. And you don't write to me anymore. If only these words could be my soul, I'd tell you what was happening to me. Ment a The kids cenzúra want to ezerre. kill me. They all look the other way and tell me what to do. I don't understand. She helps me, but what have they done to her? Can you tell me? Will you help me? Renée. És kézbesítve. Montefoscoli, July 7th, 1940. My dear daughter, És ezt meg ő I küldte, és have nem received no news kézbesítették from neki. you. You have not contacted me in months. I'm sorry, but I don't have the money to come and visit you. Do you remember Mr. Onofrio? He'll soon be in Volterra for business. I've asked him if he would be kind enough to ask the director for some news about you. I hope he'll bring me some good news when he returns. A bajszos But ember please volt az a write to me. doktor. I know that I was strict with you. You have to forgive me. I didn't think. I've given Mr. Onofrio a new doll for you. You told me that you lost yours, and I know you loved it so much. It's not as nice as your Charlotte, but I hope that it will comfort you nonetheless. Keep your chin up, darling. Everything will be fine, you'll see. Mom. Montefoscoli, October 12th, 1940. My dear daughter, I've written 2 letters to you and have received no reply. Every day I'm anxiously waiting for a letter. Mr. Onofrio's back. He brought you the doll. Do you like it? He told me he was unable to speak to the director, but managed to see you. I pray for you every day. Even Don Gino said a prayer for you during Sunday Mass. Isn't that nice? I've made up my mind, Renée. I'm bringing you home. I've already written to the director. I told him that I'll take care of you. Haza akarja vinni. I'm not very well at the moment and can't work, but I'll get better soon, you'll see. And as soon as I can make the journey, I'll come and fetch you. I know you're suffering a lot, but please be strong, I beg you.
Mom will come to fetch Renee, won't she? Mom is good, but she's not well. That's why that man came. The doll. Renee could have played with it while she was waiting for her to arrive, but Renee didn't have it with her. Is it one of Mom's lies? She knew that she'd hurt Renee and... No, Mommy's good. That man brought it. We've just remembered who he is, haven't we? It was Renee who was wrong. The doll's here. I know that for sure. Perhaps she's been abducted like all the others and is locked up here somewhere. Ahogy ezt a szöveget írta, nem olyan érzés volt nektek, mintha skizofrén lenne? Enyhén ilyen hollamszerűen beszélt, tehát hogy mintha önmagával vitatkozna. És úgy jött le. Kulcs. Talán nem tudunk semmit se. Ó, ez volt a levéltár. Na most végignézek azért a szobákba. Itt mik vannak? Karkot, az az elbegyógyintézet. Mellette van még valami, és onnan jöttünk lentről. Játék elején. Befi, az egy írógép? Képek. Ez maga az épület. Hopp. Jön a háború. Tuberkulózis szárny. Ezek. Ezt nem tudjuk meg. Tehát más lehet. Ez itt egy sókon. Öreg vasaló. A röntgengéppel még nem tudtuk, hogy mit kell csinálni. Azzal még valami lesz. Nézzünk egy ilyet. 10-es. Mosoda. Nem ott voltam most. Várjál. Ez mi a szar? Igen, itt voltam. Ide nem jött. Ez mi? Zsákutca. Összedőlt már. Hé. Nem, várjál. Ez a mosoda. Ez egy mosoda. Szopott. Kertészeti. Hop. Szexés menü. Oké. Ez kinek a feje lehet? Nyithatóak.
Ilyen modern. Ület. Oké. Valami eltört az előbb. Csinálják, hogy így telirakják mindennel az egész épületet, és javába. Ott milyen jó hangulat lehet. Az egyik oda volt kötözve, a másik ugrált mögötte. Eddig nem voltál meghűve, akkor itt jössz. Látásvizsgálat. Elnézést. Nem. Azt oda nem nézek inkább. Az ott ronda volt. Az ronda volt. Ez is. Új. Ah. Mondjuk, hogy ezek üvegszemek. Jó, ha igazi lenne, akkor már elrohadtak volna. Ez valami nagyító. Szemcsi. Gondolkodtam ilyenen, de az túl hipster szemüveg lenne. Nem, azok szemek. Oké. Okay. Jó, nem. Megyünk tovább. Hosszú nyak. Hol? Vagy egy apát? Nem hiszem, hogy az volt. Az nagyító. Nekem. Hát ugyanolyan nyakam van, mint bárkinek. Na, hova kell menni? Let's look for the second doll. It'll be among the bundles of the patient's belongings. Várjál. Hát a baba akkor ott kell, hogy legyen, nem? Keressük meg a babát, az összecsomagolt holmik között. 12-es páciensek holmjai és levéltár. Babának valahol itt kell lennie. Melyik csomag lesz az? Hop, hop, hop. Megvan. Now we can open the bundle on that table in front of the window. A előtt lévő asztalon. Ezeket küldte anya? Adták nekünk a rohadék. You see? Mom was good. I was bad. Mom was worried about Renée and Charlotte. I abandoned Charlotte. We've abandoned her. És megint úgy mondja, hogy önmagához beszél. Hogy látod, anya jó volt.
Mária, nyaklánc. Ez meg Renée. Eszel fagyit. Ilyenkor? Mondjuk én is elgondolkodtam a múltkor rajta, hogy veszek, de... Jaj. Charlotte a baba, akit tologattunk, igen. May the Lord guide your path and keep you from sin. Mom. Jaj, elnézésebb szöveget te. Tartsol hátra a bűnte. És az ott ki? Öreg anyánk? Ott van Charlotte a kezünkbe. Ez ennyi. Talán mindre rákattintottam. Let's look for Charlotte. We have abandoned her. Will she still be where we abandoned her, under the warm lights? Igen, várjál. Charlotte-ot a... sebészeten hagytuk. Van még? Hát itt szerintem még hidegebb van. Mostanság legalábbis. Múlt héten még jó idő volt. Akkor metszettünk, akkor jó, az eső esett egy picit, de... ilyen tavaszias idő volt. Hát maradjuk annyiba, ez az épület régen sem volt bizalomterjesztő. Történik. Ez az a fasz. Ez az, aki megerőszakolt minket. I didn't do anything. I just obeyed orders. I only obeyed orders. Charlotte's gone away. Mom will come and get us now. She loves us, I only even though we're obeyed bad. orders. Leave us alone. I didn't do anything. I only obeyed orders. Mom will come and get us now. I didn't do anything. Szerintem ez az volt. I only obeyed orders. Even though we're Meg lehet bad. ismerni, mert ő a testes. I didn't do anything. Charlotte gone away. I only obeyed orders. Mom will come and get us now. She loves us, even though we're bad. I didn't do anything. I only obeyed orders. Még hidegrázósabb a gyerek hang beszél. Tudok sehova sem menni, csak nézelődni. Nem tudom, mit csináltak vele. Aztán még következő. Ott a gép, amit próbálgattam bal oldalon. Ez egy apáca, az egy apáca. Az mi? Ja, számba rakja azt a szart, hogy ráharapjak. És ott a gép, amit már megtaláltam.
Ugye ilyet már nem csinálnak emberekkel. Igen, ebben a szobában már voltunk. A lámpa megnyugtat. Ezt bekapcsolom újra. September 7th, 1938. The patient frequently indulges in recriminations expressed in an explosive tone of voice. This morning she threw away the milk, saying it was full of urine, spittle, and all kinds of other filth. Crazed, she hears voices that order her to do things. She says she heard children singing and that they were locked up in a school. January 20th, 1939. Introverted, dazed, cannot focus on anything. When questioned and stimulated, she starts crying and weeping. At other times, she laughs. June 1st. Apathetic. Eats very little. She refuses to be touched. Does not respond. Spends her time in the grounds. The cooks report that she sits on a bench in front of the kitchens. October 14th. Return of impulsive behavior. This morning she asked for 2 eggs to make zabayoni, but when she got them, she threw them up in the air. Excited, clamorous, slightly confused. Takes her clothes off. December 8th. Tied to bed for 15 days. High-spirited, tends to make witty comments and use vulgar words. Laughs hysterically and pleasures herself. The nurses report that about 2 weeks ago she remained in the showers on her own and didn't want to leave. They said that when they took her away, she swore at them and then lashed out and bit them. 2 nurses had to be treated for their injuries. They've kept her tied to the bed since then. Transferred to the slightly agitated ward from the care of Dr. B to the care of Dr. C. I was with Amara in the showers. My memories are terrifying. They're not real, are they? De az csak valós volt. Vagy csak fantáziát volna róla. Én se. Rányomok a célra. December 15th. Dr. C. Patient notes. The abnormality of her psychic state has induced her to lead a life which is irregular and tends towards delinquency. Of fickle and flighty character, she regularly discards her household duties and engages in occasional prostitution. Prostitution? No one would have ever believed a lunatic, let alone a lunatic who lives in the worst sort of sin. Could such a person ever have been subject to sexual violence? Certainly not. Her mental deficiency makes her deaf to the reprimands of her family. She has shown suicidal tendencies. She was brought to the ward yesterday, agitated and hysterical. Treated with cardiazol, 2 injections a week for 5 weeks. They were only trying to confuse us with the therapy, and my God, they succeeded. It was as if they wanted to instill the madness into us.
Oké. The therapies removed the light for a while, but also all her will, desire, and hope. Hát nem a B, az biztos. A vagy C. És a dolguk az volt, hogy lecsendesítve. Hát szerintem az a... June 2nd. After a long period of calm and improvement, the patient is very agitated today and vehemently refuses to submit to a gynecological examination. She swears and curses those helping her, flailing her arms and hitting them. According to reports by Dr. B, the patient has been subjected to periodic checkups since she had a spontaneous abortion about 2 years ago in her 3rd month of pregnancy. Conception occurred after she had sexual intercourse with a stranger who sneaked into the Kiről hospital van most grounds. szó? Renéről? Details are contained in the charges filed at police headquarters in Volterra, a copy of which is attached to these clinical notes. ES therapy. That's how the reality is Viszont concealed. belopózott. It has all been planned Hát de az very egy gondnok carefully. volt, nem? Vagy gondozó. Hát a B lesz. Megvan. Tehát akkor most azt jól értem, hogy a prostitúciót azt arra keverték ide, hogy prostinak bélyegezték meg a csajt, mert terhes lett, és hogy belopózott valaki, amikor az egy gondozó volt. Azt kurva. June 13th. Okay. The nurses report that she descended into a state of great mental confusion after receiving her mother's letter. She threw her soup over another inmate because she was very anxious, and then punched a nurse. Impulsive, flails about her. She rails against the doctor in vulgar terms while he is examining her, lashes out and spits. Meg se Block kapta a all levelet. correspondence to give the patient no further reason to become agitated. August 20th, tied to bed. The nurses report that the patient is extremely agitated after the visit of a relative or family friend. 2 days later, she is still shouting all the time that he commands her, that she must obey and harm herself, and that she is not Charlotte. All visits forbidden, constrained to bed, and intensification of ES therapy until we achieve results. No contact with the outside. That way nobody knew what was Akkor happening nem within egyszerre these walls. rekosodkoztak. Szóval se rossz. Akkor inkább a B. Mi a C? B. Calm down. You must be calm. Don't get agitated. We'll make you calm down. Is that the only thing that matters? Is tranquility worth the price of not living? Tehát nem mondanám.
Micsoda? Valóban megérte az árat, hogy ne élj. A védjem. March 3rd. Alert, correct attitude, replies when questioned. The nurses report that the patient is calm, she washes and looks after herself. She affirms the existence of a certain Amara. She says that Amara is a patient who disappeared when she was moved to this ward. No confirmation. Probably a regressive hallucination. Evaluate transfer. Did I imagine A Amara? másik csaj, ő is That's not possible. Amara. She was Amara there. is I know she was there. I páciens volt. feel it. She must have left some traces of her presence. Most akkor itt elbizonytalanodtak, mert ugye itt azért csomó hazugság volt leírva. Tehát akkor most létezett, vagy nem? Az még ízésebb, hogyha csak el volt képzelve. De mondjuk el tudod képzelni. Tehát nem volt senkie. Anya bezárta ide, mert saját neméhez vonzódik, és akkor meghűlt. We can look for her things in the storeroom containing the bundles of the patient's belongings on the upper floor. Még mindig itt nézzünk körül. Vagy várjál, most nem ott vagyok. Nem ott vagyok, mert elhoztak máshova. Földszinten vagyok. Végleg. Baszki, valaki oda volt kötve az ablakhoz. Eljöttem ide be? És nem a földszinten voltam. Akkor szembe van, mert megint azt mondja, páciensek ruhái, az ott van a végén. Ez a szemvizsgálós, mi a franc? Szóval. Mindegyikbe benéztem, ugye? Mindegyikbe benéztem. Igen, mert itt volt a koponya. Jó, nem húzom az időt. Nem húzom az időt. Mondja, hogy benézhet. Megint van valami. A ruhán. These are Amara's things, I'm certain. Aha. Here we are together. How could I have imagined for a single moment that she never existed? Jó, tehát létezett, mert ott a kép. Hogy nem létezett volna, hogyha izé. Még egy cipő. Amara, there she is. She existed. She really did exist. There she is, my friend. Okay. March 12th, Megnyugodtam. 1938. The young girl Renée arrived today. Poor thing, she was terrorized. You see, Írnak a she Renéről. remembers the first time we met. I talked to her mother, the dear lady, and she expressed her fears to me, and I promised I'd keep an eye on her daughter. The lady told me her daughter's doll had been taken away, and this worried her.
Because when she becomes depressed, as she is now, Renée barricades herself in her room and can't communicate. The doll becomes her voice, eyes, and ears. Dr. B said I'll soon get out of here. I'm sorry. I'm so sad to leave Renée. I won't be able to protect her anymore. My poor friend. She was hoping to be able to get out of here, but nobody ever leaves this place. That poor girl is really ill. I am the only one she ever speaks to. I told her I was leaving and she stared at me, saying that I would never leave. It was quite unnerving, and then she started to cry. I felt like crying too. She didn't say anything else. What worries me is that I'm sure that terrible man is watching her. He was the one who brought her here, and of all the good people, why did it have to be him? She knew. I told her everything. She knew about that man. That's why they wanted to make her disappear from my life. But I instructed a nurse friend of mine to keep an eye on her, and I'm sure she will, because she's a good woman. Her friend the nurse. I vaguely remember. She worked on this ward. Huh? Let's look for signs of the nurse in the nurse's room on the upper floor. Vérszoba. Az melyik? 2-es nővérszoba. 13-as. Ez a zene. Zenegép. She worked mostly in the Marigliano pavilion. Let's get out of here and find that pavilion. Renée was alone here. Charlotte had abandoned her. And without Charlotte, Renée couldn't communicate with the outside world. Mother knew that. A kezembe. Ott olyan más szín van arra. Különálló épület. Kövessük. Mit csináljuk? Kövessük az útjelző táblákat. Kell menni. Nem írógép, zenegép akkor. Tudok lámpázni. Úgy rémlik, hogy ez a térkép, amit láttam, azon az épület mellett volt. Most jól sejtem? Várjál, itt van egy tábla. Ha. Nem megyünk a temetőbe. Van még egy épület. Na, erre mondom, hogy azért nem csúnya helyen voltak ők. Jó, oda visszamennék oda gyarulni. Meg fogom nézni, de szerintem valahol arra a nápai környékén lehet ez.
Na most hova kell menni? Ó, valakinek volt ilyen a faluba. Régen valamelyik öregnek. Szemem. She's kind to everyone, even me. I felt a little better when I saw her. The sick children laughed and played with her. Not even they could frighten me. Don't annoy Renee. She's a princess here. Didn't you know? She told stories. She said there was a war out there. But they stared at me and frightened me. They would come to look for me in the evening, and then no one would have protected me. Not even you, Charlotte. Am I right? Oké. Elment az autó. Chapter 12D. És akkor többféle kimenete volt ennek is. Tudom, mi ez a zene. Ide nem lehet bejönni. Let's follow the hearse until we reach the graveyard. Micsodát? Halottas kocsit. Mégis menni kell a temetőbe. Jó, tudom, hogy arra ment a kocsi, de mi van erre? Tudni akarom. Zsák utca. Én biztos, hogy szebb is lenne a játék, de inkább nem próbálkozok más grafikával. Bár ha nem laggol, akkor... Ha mindegy. És Zsák utca. Csak. Jó, akkor menni kell lefele. Gondolom az úton ment. Nem leszánkázott itt a domboldalon. Épület sarkán volt kitáblázva ezért? Temető? Amúgy most bevár az autó? Hát szerintem a nővért viszi. Campo Santo. El Campo? Ide nem jött be az autó, az biztos. Szerintem erre lefelé jött. Ez mi? Várj, ez a rövidítés. Jó, ez az épület. Ez a rész az jól néz amúgy ki.
Akkor vissza. Nem vár meg az autó. Ajtót bezár. Hangok nagyon vannak, hogy én arra következtetek, hogy jó irányba jövök. Lehet hintázni. Lehet. Baszki. Szállj ki. Okay. Erre rá lehet ülni? Nem. De lehet hintázni. Jó, ez inkább nem. Homokozni már nem engednek. Jó. Igen, ez egy üvegház. Méri. Én csak azért nem tudtam. Elhiszem neked. Ez a rész, ez totál nincs meg nekem így a játékban. Zene megint van, úgyhogy biztos jó irányba jövök. Micsoda? Ó, gázvezeték. Ezt megértem. Ezt megértem. Ezt már nem. Ez mind szép és jó, hogy erre van a temető. De... Itt hogy jött el az autó? Annak ott eléggé temető kinézete van. Megtaláltam a tavacskát. Nudista strand! Én ezek a jugók. Vagy nem jugók, mik? Nem jugók. Minek hívják az olaszokat? Digók. Az mi jó? Reméljük, hogy csak öntöző vizet szednek. Kisk, ott van a vödör. Bocs, labor. Ezt nem engedi.
laborba én nem homokozni szoktam annól, hanem abba fürödtem. Kirakták szépen oda a járdára, a napra, föltöltötték vízzel, aztán annál boldogabb ember nem volt. Ott az autó. Hát kösz. Akkor körbe megyünk. Dolgoztak a kertbe. Ha nem lettek volna ilyen szadista állatok, akkor egész jó kis hely lenne. Mini medence a gyereknek pontosan? Valami korony. Föl kéne majd nézni. Fölnézek most. Bocs. Ez figyelemelterelés volt. Jó, ez a két irányba lehetett menni. Innen jöttem le. Most már odaérek a temetőbe, esküszöm. Azt hittem bebagolok oda. De még milyen jó, hogy körbe kerültem. Jól láttam, akkor itt is volt egy ajtó. Azt néztem, hogy... Na várjál. H betű. Nincs H betű. És ugyanahoz az ajtóhoz lyukadok. Azt néztem, hogy 3 órája játszok a... Hát de ennél az ajtón álltam, szopat. Hát... Find the place to rest. Találja meg a helyet a nyugalomnak. Oké. Okay. Épp a hétvégén voltam temetőben. Egy papír lesz itt. Körbe mentem és leesett a lakat. Oké. Okay. Annó.
Fú, aha. Hát ez a római számok már nem mennek. Miért van itt a babánk? There's Charlotte, my voice, my eyes, my ears, my very soul. Let's go and play together again. Este lett. El kell temetnünk, vagy mi? My voice. To say what? Gyanítom a fény felé kell menni. Meaningless things. Be offensive to others and get into trouble. Eyes to see desperate people. In the mirror, the shadow of my former self. Gaunt, worn out. They're killing me slowly, day after day. My ears to hear screams, deliriums, threats, and false promises. It'll be all right. Everything will pass. My soul, incapable of living. Of fitting into a world which it finds alien. It's moving further and further away from me, always further. Mária még itt van. Gyanítom, vissza kell menni. Let's go and play together again. Játsszunk együtt újra. Nem mondod, hogy vele kell libikókáznom, mert beszarok. És nem ezért mondta? Hogy játszunk újra együtt? Nem enged rájönni. Hol van zseblámpa? Erre. Nem enged el? Csak simán vissza kell menni. És nem, zárva van. Baszki, akkor játszani kell vele. Fékezz le.
pörgett. Úgy, de utáltam, amikor ilyennel elszédítettek. I'd like to lose my voice. I'd like to lose my eyes. I'd like to lose my hearing. I'd like to lose myself forever. Babába bökte. Oké. A baba... Lehet, hogy a baba beszélte bele a fejét. Ez az olasz úttörő tábor? Elementare, ez a általános iskola? Scuola. Az lesz. És amilyen szlogenek voltak itt az előbb, és az ifjú fasiszták. Még hosszú az a folyosó. Megnézem, hogy van-e itt valami. Szerintem nem. Nagyon szélítő. Vallási bizottság a... Fúha. Istenkáromlás. Azt hiszem. Istenkáromlás elleni bizottság. Meg kéne fordulni? Nem enged megfordulni. Ezen a folyosón végig kell menni. Ez már nem iskola. Ez már nem iskola. We learn so many things at school, and so we have to attend. How would we get on if we didn't? I do a lot of bad things. I don't tell anyone, but Mom knows just the same. Aha. Jó, akkor itt a rajzokat kell keresgélni. Nincs zseblámpa. Mr. iskolás Onofre is very emlékek. kind and helps us. If he's not here, I have good reason to be afraid. Várjál, ez a bajszos embernek a neve volt? Ki meglátogatta a babával? Nagyon lefele kell menni, de talán jó az irány. My baby Charlotte is so beautiful, and she's so good. But Renée isn't.
Az az elméletem, hogy itt tök mindegy, merre megyek. Mindenképpen. When I was little, I never used to sleep. Poor Mom. Meg lesz az összes ilyen rajz. Mr. Onofrio is so nice. I'm bad because I'm not kind. Mr. Onofrio helps Mom. How would we manage if he didn't? Aha, értem. Értem. Az úr csak segít anyának. Ez már volt. Akkor nem, megbukott az elméletem, tehát akkor össze-vissza vannak rajzok, és meg kell találni őket. There are a lot of them. They want to hurt me. They fly. Even Charlotte can't help me. Hát az anya az az anyja. Mom works so hard because I have to eat, or I won't grow. Várja. Rosti lett volna az anyja. És akkor azért nem tudják ki az apja. Oké. Huszál itt a kép. A tapéta, ez állítom, hogy ez a szülői házuk. A falán van. Jöttünk be. Jó, és arra mentem, körbe mentem, akkor jövök erre. My schoolmates, when the light's there. Még fény volt. Renee's kind to Don Gino, but he always frightens me. Don Gino az meg szerintem, mintha egy orvosnak a neve lett volna, vagy papíron már szerepel, de nevek így nem maradtak meg annyira. Oké, akkor itt körbe mentem. Jövünk ide. I'm not like the others, Mom. Why not? Az a kép, az nem tudom mi. Izgalomgerjesztő hang. Erre már voltam. Fölmegyek. Szerintem ugyanoda fog vezetni, és akkor megyek tovább arra. Kiközösítették? Most az René volt például a rajzom, vagy az anyja? Igen, körbejöttem.
Picit sötét van. De amúgy megy a karakterem. Vagyis ment. What's happened? Nem, lámpa nincs. What is this place? Maybe I'm dead. Ez volt a szöveg az elején. I can't see any light. Maybe I am dead. I can't get up. What's going on? What's happening to me? There's no one here, but these noises. God, my head is killing me. I can't keep my eyes open. Nem találtam meg mindegyik képet. Ez a szemétség így. De honnan tud a labirintusba, hogy mégis merre ment? A szöveg játszó, vagy úgy kezdődött, meg ez az ajtó is ott volt az elején. Most jön a végkifejlet. Erre a részre nem emlékszem. Na, meg lett a válasz, és teherlift. Most a lift elvitte föl minket. Rá tudok nézelődni. Kisul a szemem. 14. fejezet. Jó, megint be vagyunk zárva. És elvették a zseblámpát. Az egy lyuk az ágy alján. Az is. My medical file again. I don't want to know. I don't want to know anymore. There's only confusion. There were some who had scarcely seen me. They thought they knew me and understood what was happening to me and could decide about my life. Jó, engedtek. Zseblámpa még mindig nincs. Melyik helyen vagyok?
Ó, arra nem lehet menni. Most egy körbe mentem? Nem. Várjál, nem tudom hol vagyok. Nem, mert onnan jött. A másik irány. Ő épület lenni. Zsák utca. Segítségünk nincs. Mégis ez volt a jó irány. Valamit nem vettem észre. Éppük erre vannak hangok, akkor erre kell jönni. Ezt már megtanulhattam volna. Micsoda? Erre gondolsz? Nem tudtam kijönni. Meg tovább tudok menni. De? És zsákutca. Nem volt mindegy az irány. A gerendán kell menni. Aha. Jó. Oda nem. Megvan. Az ott egy mozi gép. Peti. Ez. Van filmünk is. Once more I feel like I'm on the edge of an abyss. What a horrible feeling. My paranoia is hammering at the gates. Everything is exploding, and in the end I know they will enter and destroy me in a matter of seconds. I won't be here for much longer, but in my personal hell, consumed by fear which will be directed violently outwards. When you're not well, I mean, in your head, when you're crazy. I mean, what else am I? Well, that's that. I can't speak or move anymore. I find it hard to swallow. I can't eat. Then it passes. I feel better. Like now, perhaps. Then the anxiety returns and I can't sleep. I can't stop the intrusive thoughts, one after the other, relentlessly. I suffer from memory lapses. Yes, there are periods I don't remember anything about, and I don't know what it means. It first started when I was with my fiancé, and Bruna was there. They said I did certain things, you know. I'm too embarrassed to talk about them. But I think that's the reason I'm here, isn't it? But I don't do any of those things now, do I? Hát, hogy mennyire a napjainkban, azt nem tudom. Please tell me. And send me home. I'm sure I'm okay, and I so want to go home.
but nobody comes to visit me. Why? Do you know? Oké. Hát, hogyha Renével vagyunk, 1943-ban például ezt mondta, akkor még élnie kell, tehát annyira napjainkban nem tudunk lenni. És nem mondod, hogy... De miért van 2? Le akarom azt onnan venni. Nem engedi. Akkor nem tudjuk meg, hogy a másikon mi van. Figyeld meg, ez lesz a 14. fejezet, B. Azért, mert az egyiket választottam. Ez már mozgép. Ténylegesen készülhetett amúgy a valóságban is felvétel, csak mondjuk azt azért nem rakták bele. Mert ugye képek vannak így valósak. Játékban. Megállt az idő. Ez egy fényképező lenne. Ez micsoda? Televízió. Vagy valami olyasmi van odaírva. Ezt ismerjük Huntból. Jesus. A fönti nem tudom mi. Amikor leveszik a keresztről, vagy nem, megmosdatják. Régen volt már hittem. No, kisk, nem. A levelek valósak. Ezt az elején is kiírják. Tehát, hogy az itt élők tényleg ezeket átélték. Rációk, akkor a felső az Pilátus ítélete volt. Hoppá, itt is van valami. Ott van. Leveszik a keresztről. Ez mi? Oké. Átkattintottam véletlen. Nem kattintottam rá semmire? Már itt elállítok valamit a telefonra lehet? Nem. August 28th, 1942.
We hereby notify you of the death of Ada T, Mi? Nem hiszem. mother of Renée T, a patient in your institution. No known relative. Sincerely yours, Onofrio P. I have no one left in the world. Nobody at all. Solitude is very strange. It muffles everything, slows it down. It's an endless scream that makes no sound. A silent scream. I can't stop looking at myself. I will never leave this place. There is nobody up there for me. These walls have become my skin, and the wretched desperation within them is my soul without a voice. Here, nobody weeps anymore. How I would love to feel life, desperation, anger. Eddig is pörgött. I've stopped dreaming, daydreaming, maybe even thinking. I've lived in a reality. Persze ezek a gondolatok, amiket itt megfogalmaz, biztos, hogy nem volt leírva sehova. Gondolom már így köré van éve. De ezek közül egyiket se tartom olyannak, ami nem történhetett meg. Ha gondolsz, egy világháború utáni időben vannak, vagy közben még háború is kitörik. Nem sokára. Pont az embereknek arra lesz majd figyelme, hogy figyeljenek arra, hogy mi történik egy ilyen intézményben. Hát napjainkban se figyelnek oda ilyen intézményekre, nemhogy akkor. Megint egy lift működik. Eléggé hívogat, hogy oda menjünk. Azért én még itt körülnézek. Már nem tudom melyik épületben vagyok, de... Erre az ajtóra láttam le föntről. Itt van a lift, ami nem működik. Ez mi? És nem igen mondja a játék, hogy merre menjek. Nem lehet menni. Várjál! Ez... az az épület lenne, amire feljöttünk, és ott onnan ment a halottas kocsi? Szerintem ez az. May 5th, 1943. Renée's state of health is good. She is eating and speaking.
Her spatial and temporal orientation is good. Therapy suspended. December 3rd. She calmly asks if she can leave the hospital. Evaluate patient for 6 months. May 2nd, 1944. Discharge denied despite a favorable psychiatric opinion. The patient has no home or means of support. Pillanat. Történelmi ízeim. Mikor tört ki a második világháború? 1940? 39? 39. 39. Tehát ez már bőven, akkor már ez a második után van. May 4th. The reasons why discharge is impossible are explained, and this is how Renée learns of her mother's death 2 years after the fact. Akkor azért mondták, hogy nincs már senkie, mert May 5th. She tried to kill herself in the night by hanging herself with a sheet, saved by the nurses. már nincs anyja, szerintem. Restrained to her bed, she once more tried to kill herself by suffocation. The decision has been taken to perform a transorbital lobotomy. Próbáltam megfojtani magát? Ezt most azt a részét nem értettem. A döntést hoztak, hogy a megoldást majd a lobotómia fogja hozni. Ez nagyon úgy tűnik, mintha az a hely lenne. Én csak körbe mentem, oké, akkor muszáj erre jönni. Ez volt az ártosztályos tudsz. The end. Final chapter. Kis rémlik, akkor én erre a részre gondoltam. Hogy ezt esik rosszul nézni. Akkor van vége. Final chapter-t írtak ki az előbb Lefé, úgyhogy ha azon gondolkodsz, hogy elmész pár percre, akkor azt mondom ne. De ha dolgod van, akkor lehet, hogy pont a végéről lemarad. Hát, azt hamburger kapott. De például itt nem tű lesz. Vagy hát... Az ott nem tű. Az nem tű.
Ja, a lobotómiásnak? Hát a képnek vége lesz, de itt nem kép lesz, Kosi. Nem kép lesz. Meg lesz mutatva. Hmm. Ne! Hmm. Jó, ezt elég hallani. Ezt elég hallani. Ezt. Jó? Még horda nézzek, hogy vége van-e már. Vége. June 1944. Operation successful. Patient tranquil and collaborative. Páciás nyugodt és Motor együttműködő. coordination capacity reduced, but she's improving. Transferred to the tranquil department in the care of Dr. B. 25th of October. Continues to talk about Amara and her doll, Charlotte. The disturbances of motor capacity show slight signs of improvement. Difficulty walking, not capable of riding, and the nurses report that they have to help her dress, wash, and feed herself. In the summer of 1944, Renée was transferred back into my department. Aware of little, indifferent, hardly ever spoke. One day, she said, "When I find the courage to look at myself in the mirror, I see a young face which is aged and looks at me full of fear." She is a woman now who has changed profoundly compared to the girl that I had under my care several years ago. Only the sadness of her gaze and her intelligence are unchanged. She's so young, just 23 years old, but is lacking all vitality. Perhaps her condition may improve, but probably not. Her life has been thrown away. And nobody did a thing to try to avoid this. So here you live above my mind. I wish you'd heard that my mind is trying to read yours and easy for a bird. Soon I'll meet you, I'll Oké, become témet the tartottam. one you love. De ez olyan... Elég van a megfelelő emóta, de... We're growing, so we'll have claws while looking for ourselves. The time is endless, it could take forever. I will find you, I will find you, I will find you. Hát, ha az előbbi percekről lemaradtál, akkor nem tudod, hogy mi történt a lánnyal. I will find you, I will find you, I Vége will van. find you. Érdekel a történet, Zoe? Amúgy van egy összefoglaló menü, azt mindjárt megnézzük, hogy mond-e valami pluszt. I need a face to wear.
elején is ki volt írva, ezt most mindjárt megnézem, hogy vissza lehet valahogy nézni. Tehát, hogy a játék valóságos helyszínen játszódik, elvileg valóságos embereknek az adatai vannak itt. A játék egy olasz elmegyógyintézetben játszódik, vagy pszichiátrián. 16 éves lány. A történetét látjuk. Renée. Itt bezárnak ide. Van egy jelenet, amikor az egyik ápoló hát szexuálisan zaklatja. Ja, várjál, most arra értettem, hogy elrakjam magamat a sarokba. Mindegy. Hol tartottam? Igen, szexuálisan zaklatta. Teherbe is esett a lányzó. Hogy a gyerekkel aztán mi lett, azt arra nem tértek ki. Mert csak egy olyan levelet kaptunk el, hogy 3 hónapos terhes volt már. 3 hónaposan még lehet, hogy tudnak abortuszt? Én nem tudom. Tudnak? Akkor lehet, hogy volt. Mert aztán utána nem igen volt róla szó. És az egyik pácienssel hát leszbikus viszonyt folytattak. És akkor itt arra jutottunk, hogy végül is az anyja ezért záratta pszichiátriára, vagy ezért küldte annó ilyen helyre. Hát ugye a lányaiba ilyen vágy volt. Ami még ilyen, ez ugye ilyes időben, az ilyen második és első világháború közté, de inkább a második világháború alatt játszódó sztori. Ami még ilyen kisnek, meg nekem legalábbis ilyen megmaradó élmény, az a nem ilyen levelezés, hanem ilyen jegyzőkönyvszerű valami, amiben hazugságok sora volt végig beleírva. Az anyjának a leveleit megtaláltuk, hogy az anya próbált neki írni, amiben bocsánatot kér, hogy meg ki akarja innen hozni, de hogy nincs jól, meg ilyesmi. A lány meg írt neki levelet, de azt az anya nem kapta meg. Tehát semmi levél nem lett. A 20. hétig lehet abból. 20. hét, 3 hónap. Akkor még lehet. Akkor lehetett. Igen, tehát a levelezés az vissza volt tartva. És ebbe a jegyzőkönyvben bele voltak írva olyanok, hogy prostituált a lány, meg hogy a kívülről bejövő emberrel létesített viszonyt, holott nem azzal, hanem egy ápolóval, ugye? Vagy hát nem is akarta azt a viszonyt. Ilyenek. Próbálták inkább eltusolni, vagy úgy beállítani, hogy ebbe az intézményben minden rendben van. Igen, akkor a másik lányt, akiben hát szerelmes volt, vagy a barátjának mondja, mindkettőjüket zárt osztályra tették, ezután az eset után, amikor a zuhanyzóba rajta kapták őket. Gyógyszeres kezelést is kaptak, meg elektrosokkot, és nem csoda, de megzakkantak, legalábbis a Renée biztos. És a végkifejlet pedig az lett, hogy mivel már annyira megőrült és nem bírt magával, a lobotómia mellett döntött az orvos. Jól mondom? Az volt a szó. És
akkor ennek a folyamatát itt végigmutatták. Először csak illusztrációval, aztán effektív mutatva is, hogy beütnek egy, hát nevezzük tűnek, ez egy véső volt, amit a szemnél beütnek, aztán így megkaparták az agyát. És akkor utána jött ezzel, hogy hát a beteg nyugodt már. Mert lényegében csak levegőt venni tud. Renée naplója. Igen, és itt végig lehet nézni a naplót. Ott mi maradt ki? Nem áll, valami kimaradt. My name is Renée. They told me that I have to write this diary, but I don't feel like it. It's not true that I feel better when I write. Actually, it's worse. I was a shy girl. Állítom, ami hiányzik, az a be like the others. a gyerekrajzoknál, amiket nem találtam meg. No. I did things that, when I think about them now, eventually brought me here. Everything started with that damned light. It happened for the first time when I was still a little girl. I was 6 or 7. I was walking outside school when suddenly the noise started to melt into an indistinct rumble. The light increased out of all proportion and everything lost its meaning. I could no longer recognize anything. Objects, people, words, not even myself. I felt fear. It's a physical sensation. It prevented me from moving, from swallowing, from breathing. After God knows how long, everything went back to normal. But a new fear replaced the old one. Different but terrible. Of the light coming back. And it did come back. Ez tényleg egy tátika. A virág. My memory of those years is hazy. Between the age of A baba, amit about 7 láttunk az and 10, elejében. my memories are disconnected, and I couldn't say Igen, meg how volt many egy times babája, and how frequently the akit light used to come. az anyja is My gondozott, vagy mother nem tudom, gave me a hogyan doll mondjam. around that time. És a Charlotte. végén valami olyasmira Thinking back to it lyukadtam ki, makes me hogy want to laugh. mintha a baba At beszélt the volna beginning, I remember that I was vagy, afraid of her. várjál, amikor olyan I thought skizofrén she wanted to dumát harm me, to kill nyomott, me and take akkor my lehet, place. hogy a But when the baba light nevébe came, beszél? she would stay beside me, and her presence. A baba? Ezt néztük az elején. I didn't tell anyone about the light. I knew that something terrible was happening to me. I thought that I would die, and the shame I felt was so deep that an uncontrollable restlessness took over me. I was afraid when other people were nearby. I saw fingers pointed at me, mouths laughing, condemning me. Hát nem tudom, mert a baba az gyerekkorában volt még. I tried to be alone. I would sit down on the ground and, curled up in the dark, I would repeat a word, any word, in continuation. This helped me not to think, not to lose myself. I would spend entire days like this, hoping that my mother would ignore me. Her compassionate words hurt me and terrorized me even more, and so I had to. Shout and shout and shout those words. After a few days, things Az got better, anyjáról beszél? and little by little, I came out of my hiding place.
But the fear was always there, under the surface, ready to strike me even harder. Az is lehet. I remember a recurring dream from that time. I used to have plenty of nightmares, but this particular one was so real that even today, I ask myself whether it could have possibly been just a dream. I was in bed, enveloped by the warmth of the blanket, in the dark, about to succumb to sleep, when I heard the bedroom door open. Ja, meg I turned to mozzanat face the még. wall and did Egy not have ilyen the courage to turn tapétázott around. házba kellett végigmennünk rajzokon. Szóinak mondom. És rajzok voltak, régi gyerekkori emlékekről. És volt egy rajz, amin konkrétan egy női alak feküdt. Fölötte pedig egy bácsi, és akkor a Mr., nem őt eszembe már neve, úgy fogalmazta meg gyerek szemmel, hogy segített anyának. Meg akkor volt egy rajz, amin anya megint egy másik bácsival, és hogy anya dolgozik azért, hogy ehessünk, vagy valami ilyesmi volt. Hát ebből meg ugye arra következtettünk, hogy akkor anya a legősibb mesterséget tűzte. I only saw a Ez mi shadow lesz? cast against the wall by the light filtering in through the door. Then I heard the door close again, and I thought that it might have been my mother who, before going to bed, used to peep in to see Nem az whether anyja I volt, was sleeping. tuti. However, there was no time to breathe a sigh of relief, for footsteps approached the bed, and I heard the sound of breathing close by. Fear paralyzed me from head to toe. The blankets were pulled back. I remember the chill of fresh air. A végén még ezért lett beszárva, baszki. Someone sat on the bed. Nem mondod, hogy ez fog hiányozni? Hát én... Then the dream finished. Az álom véget ért. Ez nem álom volt. Nem találtuk meg a rajzokat, és ezért nincs meg a szöveg. I no longer considered my body as something disgusting and ill. Far from it. I began to look at myself, to caress myself, and smell my own skin. I began to explore and experiment, finding physical pleasure. Felfedezte a My testét. ideas were not very clear, and I never spoke to anyone about these things. Bruna, however, spoke about them. She boasted about her love stories and her young men. To my eyes, she was very lucky, always being wooed. By marvelous, Mik azok a generous, and nyulak? kind boys. Thus, I fantasized about her adventures, pretending that I was the main protagonist. But how could I ever be like her? Occasionally I recall that she had black and blue marks on her body, but I was so naive that I did not understand. I did not put two and two together. It was Don Gino who explained things to me a few years later. Mit fejtett ki? He told me about Bruna's father and brother, but I was already very ill. The light had returned, and that thing made me suffer even more. It was my world, and it was crumbling. When I spoke to Bruna about it, she turned her head away and was silent for a long time. Prince Charming doesn't exist, Renée. 14 éves At volt, least akkor not ez for még us. bőven az intézet előtt volt. I was 14 years old.
I didn't think it was possible for a boy to look at me and desire me. When he asked me if I wanted to go for a walk, I didn't say anything. I didn't even have the courage to look at him. Ó kis szorongás, amikor nem mersz valakinek szólni, hogy szereted. Things improved for a number of years, then suddenly everything came crashing down. One evening I came home drunk, and the following morning a terrible crisis overcame me all of a sudden. What had I done? I was terrified. I thought I'd lost my sight. The light burned my eyes from inside. The memories of the previous day emerged in bursts, images, flashes, which unleashed something monstrous inside me. Repetition of words was no longer sufficient. Now there was a voice in my head which repeated them louder than I did, and they were words of accusation and blame. So I covered my ears and shouted and hit my head against the wall and threw up. Tényleg most jut eszembe, hogy ezt a streamet akkor be kell csomagolni majd. You know? I remember the doctor, the wall filthy with blood and vomit. My mother wasn't looking at me. Bruna was crying but trying to hide it. Charlotte was beside me. I never told anyone what had happened. He came to visit me, but I refused to see him. I became agitated. Az ott egy férfi. A jobb oldali egy férfi. Even though things turned Akkor out Bruna badly. egy férfi volt? In that period, I began to suffer from memory loss. The few things I learned didn't please me at all. He told me that I was looking for him. It was all my fault. Bruna told me that sometimes I got drunk. People in the village gossiped about me. Sometimes I was covered in black and blue marks. I didn't realize what was happening to me, what I was doing. I was no longer in control of my life. From my little corner. He felt accused, hurt. I chased him away. I insulted him. He was proud, handsome. He said things about me to other people, which he shouldn't have said. Mother caught me coming home drunk. She beat me and sent me to speak to Don Gino every day. He came back and tried to Ez a speak Don to me. Gino a bajszos I think lesz? he liked me. Aki segített anyának? Sometimes I sent him packing and I started shouting at him. But other times I embraced him. I held him tight and loved him. Igen. But Jó. he couldn't bind himself to me. I was 16 and ill. I had no future. I didn't get out of bed for weeks. Then I did things I was ashamed of. I slept with men. The guilt tore at my soul. And the light came back to torture me. I invented stories to justify my actions. I couldn't bear my own weight. Hány évesről beszélünk most? Most összezavarodtam azért. Mom found out about it. Her voice split my head. I pushed her away because I was afraid of dying, and I shouted to the whole world what was happening to me, and that I didn't understand. The police arrived, and they carted me away. I remember the onlookers shaking their heads. They would be better off without me, cleansed of shame, with something to talk about for a while. Még jobban zavarodtam. A játékot illetően. Most csak, hogy menő legyen, mondta azt. Szia, Jedi. Még egyszer nem mondom el, miről szól a játék. Hát akkor... húha. Mit láttunk most itt? Kicsit megkésve. Ajánlom visszanézni, legalább a végét, mert pár perccel előtt az Zoe-nak elmondtam, hogy mi volt a játékban. Tehát akkor most mit láttunk is?
anyu útjára tért. Tehát látta az anyjától, hogy az egy kurva. Bocsánat. És igen. Megpróbált fiúval lenni. Valószínű, hogy akivel az anyja hált, megrontotta este az ágyba. Fú. És miután az anyját utánozta, hogy férfiakkal hált 16 évesen, az anyja ezért záradt a diliházba. És történt az a diliházba, amit már Zoe-nak elmondtam az előtt. Hú. Jó. Hát ennyi mindenre nem rém lett nekem ebből a játékból. A magyar fordítással ez picit jobban átjött. Oké. Martha is Dead alkotója csinálta, igen, de ez a játék volt előbb. Na de igen, vannak hasonlóságok amúgy. Várjál, a képemet nem rajtam el. De vannak hasonlóságok a Martha is Dead-be. A Martha is Dead-be is van egy jelenet, ami az agyamba éget, amikor lehántja a testvérének az arcát. Egy késsel vagy szikével. Hát, igen, végül is, ugye itt is volt egy jelenet, amiről lemaradtatok, hogy lobotómiát végeztek egy, mivel jégcsákánnyal, vagy mit tudom én, valami baszott nagy vésővel a csajon. Jót alszol ma? Igen. Hát ez egy ilyen játék. Azért remélem tetszett nektek. Aki pedig lemaradt és legalább a végét meg akarja nézni, az utolsó fejezetet, nagyjából összefoglaltam, hogy mi történt. Már szerintem ennyi voltam. Ezután a Fortit inkább már nem streamelem. Valószínűleg még azt játszogatunk majd. Köszik is, hogy itt voltál végig, meg Klefinek, de hát Klefitől már az alap. Köszi a figyelmet mindenkinek, és szép estét, meg szép álmokat. És örüljünk, hogy jobb életünk van, mint ami itt volt ebben a játékban. Apá.